Sziasztok srácok! Itt vagyunk egy újabb videóban. Most megint Fortnite-ozni fogunk. Mint ahogy tudjátok, tegnap is volt a videó. Aki megnézte, az megnézte, aki nem, az nem. Szerintem most kezdhetünk egy battle-rel. Miért nem? Igen, a hangot még mindig nem tudtam megcsinálni, mert nem tudom valamiért. Egyszerűen nem tudom megcsinálni. Na és most indulhatunk is. Hogy tudjátok, én gépen vagyok, gépes. Először Xbox-on játszottam. Bocsi. Először Xbox-on játszottam barátaimnál, mert amikor nem volt gépem. És van pénzem, aztán így játszok. Szétlőünk mindenkit. Azaz. Hú, ez amúgy a legjobb pisztoly. Nem szürkébe, persze, mitik meg legalább. De csak hogy előttem és egyben eltalál. Így mondjuk 130. Creep Shadow, a szépen. Creep on shadow, ja, bocsánat. Oda fogunk ugrani, ahogy szokás híven tudjátok rólam. Nem oda fogunk ugrani, hanem rohadtul ide fogunk ugrani. Ez is egy jó, hogy itt is van az a szörny. Mi ott is van. Most látom, hogy itt sokan vannak. Mi a rák? Lehet meg fogok halni, bocsi? Szólok, hogy én nem vagyok egy jó játékos. Jó, de megöltem. Honnan? Már bocsánat, de én szóltam, hogy nem vagyok egy jó játékos. Innen eltalálsz. És van itt át? Hát az... Szerintetek is... lehetséges. Szerintem rohadtul nem. Na mindegy. Következő meccs nem lesz ilyen béna. Ez most jobb lesz. Ez most biztos, hogy jobb lesz. És akkor most bejelzünk egy jó helyet. Paf. Hoppá. On a
anybody to that thing to do with, or írja meg kommentben, akinek megvan ez a dance. Írja meg. Igen, most én baszkodom az egeret. Azaz futás. Repültünk oda is.
Bár mondjuk maradhattam volna még lootolgatni, de nem akarok. Igen, srácok, bocs, egy kicsit csöndbe voltam, de kemény helyzetekben voltam. Igen, ez nagyon sajnálom, hogy nem beszélek már. Kicsit koncentrálok, hogy megnyerjem a meccset. Vagy hallok egy embert. Ezzel öljük meg, vagy ezzel? Most ezzel öljük meg, vagy ezzel? Bocs, na, most ezzel öljük meg, vagy ezzel? Szerintem amúgy ezzel. De mégis egy rohadt jó fegyver. Na, srácok, 29-en élünk még. 0 killem van. És nem tudom miért. Na, úgyis mindegy. Bár várj, ezt mondjuk szerezhetnénk egy-két killt. Fölöttem. Hogy? Mindegy, srácok. Megyünk valami mást. Valami olyat, ahol nem veszítek semmit. Mondjuk. Bár. Battle Pass. Claim reward. Claim. Egy item claim. Claim reward. Mennyi? 100 V-buckot kaptam. Anyád. OG Pass. Ó. Ez mi? Ó, Glider. Ez az Lego Pass. Igen, köszönöm. Meg ilyen pass, sű. De jó, hogy kaptam 100 V-buckot. 500 V-buck. Na, akkor ezt megéri gyűjtögetni itt. Play. Smart Red vs Blue, ez az. Ó, meg ilyet is fogunk majd kapni. Még most 100 V-buck.
akkor ez az... Na. Skacok és lányok, srácok és fiúk és lányok, srácok és lányok. Igen, igen. Van lány nézőm is, azt is megköszönöm. De csű. Igen, ez volt nekem meg a izéba, mi a rákomba, a Battle Royale-ba. Ja, ezt jutottam ki csak Epicbe. Meg azt a csápos szarságot is. 5 gold per elimination. 5 gold per elimination. Na, egyértelmű. Brója. Smart. What? Na, köszönöm. Igen, hol van egy jó sniper? Kösz. És még egy jó sniper. Csak ezt nem nézzük. Jó, nem. Vannak a shotgunok. Vadászat nincs. Látszik nincs. Nincs itt senki? Minden itt nincsen senki, akkor innen szerintem ki is léphetünk. Hala Madrid. Na, fúj! Viszka, Barca, Buta Madrid. Aki barszás, az írja le kommentbe, aki reálos, az is írja le kommentbe. Nem baj, én mindkettő is vagyok, de inkább kicsit Barca felé hajlamos vagyok. De a reális jó. Mbappé, Vini Junior az egy jó, se inkább nem mondok semmit. Jó? Hala, Barca, Viszka, Barca. Igen, szeptember 9-én Magyar vs Portugál válogatott meccs. Én ott leszek, aki jön, az eljön. Aki nem, az nem. Nagy meccs lesz szerintem. Majd jelentkezek, hogyha vége van a meccsnek. Szeptember jó, hát szeptember 9 az még kicsit messze van. Őt már meg is öltem volna. Csak tudjátok, kicsit hangos a izé. W chest. Hát milyen jó kasztol van itt? Na, ilyen nagy magja meg nem volt senkinek.
Hogy befutottam már ide? Paf! Elhúzom. Na jó, ez nem volt semmi, ezt nem láttátok, jó? Ja, semmi. Még csak most kezdtem el, semmi. Csak egy kicsit belenéztem, hogy mi a rák van itt. A Chapter 6 Season 5-ös Blitz, az nagyon jó volt. Az volt a legjobb. Voltak ilyen, aki játszik, azt tudja, volt olyan hely, ahol ilyen kettő nagyon, az a nagy chest volt, tudjátok. Én mindig arra a helyre ugrottam. Egy ilyen toronyszerű rákos tököm. Nem tudom már azóta mi volt ez. Na igen, most látjátok, csak most kezdtük el. Semmi baj nincsen itt. Sőt, még jó helyet is találtam ki. Igen, amikor én elkezdtem a játékot, akkor Blitzbe nekem az elemi járjuk, az a víz, tűz, levegő, föld, ezek voltak bent az inventorimban. És ezekkel egyfolytában csak is nyerdestem. Nem találtam el. Paf. Megdögölhetnél már rég. Ez azért jó, nem? Hogy hol a rákban van? Azt a kutya. Lakka Saturnita. Ki Robloxba Grove Garden, ezek az írja le. És aki be akar engem friendelni, úgy hívnak Bombon 47156. Az első B az nagy. Semmi más. Gyere te rákos. Paf. Paf. Hú. Csű anyád, ezt most jól eltaláltam. 2 headshot, aztán cső. 2 headshot és döglött. Ultra chest. Ó. La vacca Saturn.
Turnita. Még egy ult a chest. És ugyanaz a fegyver. Enyém. Paf! Ez az. Halt. Két lyuk. Semmi. Jó. Semmi. Ott megy a kacsag. Jó, ő is halt. Jó, 4-en vagyunk. Már mondjuk a futás. Jó. Ez az! Ez a srácok! Ez az! Hol van? Hol van? Hol van? Hol van? Ne! Pedig mennyit belelőttem. Ó, na mindegy. Mindegy. Ez... Így jártunk. Istenem. Na mindegy. Hát sajnos ez van. Plusz. Ó. Ez egy emót akkor, de jó. Nézzétek. Anyád. De jó emót. Na. Sziasztok srácok. Ez a videó ennyi lett volna. Én Benni voltam. Sziasztok.